nevében az Index címlapavató ünnepségéről jelentkezünk. A háttérben a Kunszent Miklósi Néptánc Együttes előadását láthatjuk. Nem sokára Klapka György, az Aranyember átvágja a nemzeti színű szalagot, és ezzel megnyitja az ünnepélyes és rendkívül látványos eseménysorozatot. Maradjanak velünk! Köszöntöm a együtteket. Az Index arcolatváltó ünnepségén nem is húznám tovább ezt a szép meleg nyári időt, hanem felkérem Klapka Györgyöt, hogy a nemzeti szalag átvágásról hivatalosan is nyissa meg a rendezvényt. Színű szalagot, és ezennel kezdetét vette a rendkívül látványos, gigantikus esemény sorozat. Maradjanak velünk, élőben közvetítjük az eseményt. Száz tengerár fordul ellenünk, száz szélvihar küzd velünk. Szeretettel köszöntjük a kedves nézőket. Egy kis időre ott hagytuk a szabadtéri helyszíneket, ahol tovább folytatódik az ünnepség sorozat. Közben elkezdődött az Index ünnepi állománygyűlés, ahol Új Péter főszerkesztő fogja bemutatni az Index új címlapját. Kedves dolgozók, tisztelt tartalomipari szakmunkások! Engedjétek meg! Visszahívok. Kérem, kapcsoljuk ki a mobiltelefonokat. Szeretettel köszöntöm az Index új dizájnjának átadó ünnepségén a tisztelt meghívottakat. Dolgozni csak pontosan, szépen, ahogy a csillag megy az égen, úgy érdemes, mondta a költő, és engedjétek meg, hogy elindítsam azt a rövid prezentációt, amelyet az Index új dizájnja kezdi alkalmával. Az Index új arcolatával egy új korszak veszi kezdetét, amely a büszkén lépünk át a harmadik évadra Rubikonját. De ne feledkezzünk meg a hírportál régi címlapjáról sem, amely 6 éven át szolgálta olvasóink millióit. Hajtsunk fejet a nagyszerű teljesítmény előtt, felkérem hát a legifjabb generáció képviselőit, hogy kaszarozzák meg az emléktáblát. Internetes hírportál ezzel mintegy a múzeum polcára helyezi régi címlapját, mely 6 éven keresztül állt az olvasók rendelkezésére. Amíg a kosztümizás zajlik, elmondom, hogy a háttérben nem sokára a Dream Girls, a Dream Dance masoretcsoport előadását fogjuk látni. Most pedig kezdődik a Dream Dance Mazsorett csapat előadása, egy lélegzetelállító forró tánc. Sosem értettem a fotokat, pörgető dobáló lányokat. Hogyan képesek ilyen nagyszerű teljesítményre? Maradjanak velük, élőben közvetítők. Feri, ezt nyomjam. Bocsánat.
Gyerekek, az Index 1999 óta tartott történetében első alkalommal tudunk bemutatni egy olyan színvonalú, a nemzetközi trendeknek megfelelő dizájn, amely kiszolgálja a legkényesebb olvasói. A következő szlájdon, bocsánat, még az előzőt akartam, szóval. Köszönöm. Egyfajta partnerség keretén belül képzeljük el a továbblépést a nagyon oldalszélesség irányába, amely környékén. Most pedig ünnepi zászlófelvonás következik, a zászlót felvonja Bogács Zoltán, az Index újságírója. Éppen zajlik az Index dobogó felvonása, melyen lassan zárulnak a szabadtéri események a címlapavató ünnepségből. Mögöttem a gödöllői fúvózenekar húzza a talpal elvalót, a hangulat kitűnő, maradjanak velünk! Most hallom a stúdióban, mondták nekem, hogy László atya most érkezett meg az Index épületéhez, és tovább folytatódik a címlapavató ceremónia. Szervusz Krisztián, igen, köszöntöm a kedves nézőket. László atya megérkezett az Index épületéhez, hogy áldását adja az újjávarázsolt arculatra, melyel a harmadik évezred kívánalmainak kíván megfelelni az Index internetes online webportál. Nagy szeretettel köszöntlek benneteket, és megtiszteltetés számomra, hogy együtt ünnepelhetjük az új megjelenési formát, és ezzel felkérem a design felelőst, hogy leplezze le azt, ami a ti jelképetek lesz. Ezekben a pillanatokban Illés Etel, az Index designere leleplezi az új címlapot, és most láthatóvá válik az Index újjávarázsolt arculata. Áld meg az itt munkálkodókat, hogy az igazság szolgálatában téged keresve szolgálják mindannyiunk értékét, és megáldom az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Engedjétek meg, hogy ünnepélyesen elindítsam az Index új dizájnját. Szép új világ, végre itt vagyunk. Szép új világ. Nincs annál nagyobb öröm, amikor egy internetes hírportál megújul, és annak ennyire örül mind a kollektíva, mind az olvasók, és mindenki, aki szereti az Indexet. Ezzel a vidám jelenettel búcsúzunk. Remélem még évekig fogják élvezni az Index naponta frissülő, népszerű és érdekes híreit, a hasznos linkeket és a korszerű megoldásokat. Nem jutok szóhoz. Csodálatos élmény ez. Tényleg. És itt a harmadik évedred küszöbe az ennyire csodálatos dolog lesz, ezt nem gondolta volna. Még egy meglepetést tartogat számunkra az Index csapata. Ha ezt a gombot megnyomja, együtt izgulhatunk, hogy Bessenyei Péter világbajnok műrepülőpilótának sikerül-e átrepülni az Index új címlapja alatt.